ember szeretné hasznosan eltölteni az idejét a munkahelyén, és hát megnéztem volna a Guy Ritchie-nek az új filmjét a Netflixen, azonban nem tudom, ti is észrevettétek-e, hogy a magyar szinkron a 20. perctől megszűnik létezni. Ezt úgy látom, a neten többen is sérelmezték, hát így hát máshogy töltöm el az időmet. Megérkeztek az új Funko figurák, méghozzá a Deadpool 3 filmhez, ugye ketten, így mutatom. Július 24-25-től már a moziba a film, és a többi szereplő, amit ki fognak adni a Funkósok, azok pedig októberben érkeznek, tehát ha szeretnél egy ilyet, vagy egy ilyet, akkor geekempire.hu vagy Nyíregyháza Kossuth tér 1, látogassatok el hozzánk, és élvezzétek a nyarat, hamarosan érkezünk.